Egyikünk élete sem örök, de emlékeink nem esnek feledésbe. Az Esterházy grófi család kriptája a városközponttól északra léva irányában a római katolikus temető déli szélén áll. Díszes kovácsolt vaskerítés övezi, az építmény maga sokszög alaprajzú, amely egy neogótikus eklektikus stílusú épület, építtetője maga gróf Esterházy János Károly volt. Neki egyébként testi maradványai Galántán nyugszanak, de végső végrendelete szerint szívét itt helyezték örök nyugalomra Zselízen. A kripta belső terében összesen 11 darab nyughelyül szolgáló, arra alkalmas üreget alakítottak ki. Az elhunytak elhelyezését követően az üregeket vörös márványlapokkal zárták le. Itt nyugszik Esterházy Karolina grófnő is, akinek Franz Schubert több művét célzott szándékkal komponálta, ugyanis a zeneszerzőt szerelmes érzések töltötték el a grófnő iránt, aki Schubert tanítványa is volt egyben. A kripta 10 testet és 11 szívet őriz. Ennek magyarázata, hogy már az említettek szerint a kriptát építtető Esterházy János Károly Galántán van eltemetve, de szívét ide hozatta, kifejezve ezzel kötődését, szeretetét a Garam menti városkához. A kriptában mégis egy rekesz üresen maradt, ennek oka ugyanis az, hogy a utolsó zselízi grófnő, Coudenhove, született Breuner Ernestina 1945-ben a II. Világháború idején az előre nyomuló szovjet hadsereg elől jobbnak látta, ha időben biztonságosabb helyre vonul el. Így jutott el Salzburgig, ahol nem sokkal később el is hunyt, ám teste mindmáig nem került vissza szeretett városkájába. Sajnos hosszú évtizedeken keresztül a kripta igencsak rossz állapotban volt, de mára ez szerencsére megváltozott, ez már csak múlt. Napjainkban folyamatos munkálatok folynak rajta, és remélhetőleg rövid időn belül sikeresen be is fejeződnek, így méltó nyughelyül fog szolgálnia itt nyugvó grófi család tagjainak, és marad meg örök emlékük az utókornak, nyugodjanak békében.